a 2000-es évek végén, 2010-es évek legelején naponta jártam az erdőt, itt tartottam a futóedzéseimet. Heti rendszerességgel találkoztam őzekkel, akik úgy valahogy a 2010-es évek közepére eltűntek innen az erdőből, vagy legalábbis nagyon jól bujkálnak. Volt egy nagyon híres őzike, aki sajnos a erdő mellett, vagy erdőben futó sinellelte a halálát egy rókával együtt. Őket eltemette valaki, és a sírját nekem megmutatták. Évente eljöttem ide, megnéztem, elég sokáig megvolt még az őzikének a kis szarva is, úgy lett eltemetve, hogy a szarva kilógott a sírból. Most úgy nagyjából 10 év után eldöntöttem, hogy ismét eljövök és megnézem, hogy vajon megvan-e még ez a sír. Mindjárt kiderül, oda tartok. Errefelé van ez a sír, ki kell sétálni a sinekhez, és ott balra kanyarodni. Ott volt szegényke eltemetve rókakomával, és még egy kis fejfájuk is volt, amire ez az információ rá volt írva. Na, mindjárt ott vagyunk. Na, erről van szó. Hát most, hogy ez az-e, nem tudom. Valahol itt volt. Ez most itt 4 kis sírhant, de semmi jelzés nincs, hogy ez itt mi lehet, úgyhogy megyek tovább. Végigjártam azt a szakaszt, ahol vélhetően volt az őzike és a rókakoma sírja. Így volt írva a fejfára. Nincs meg, illetve valószínű az a kis 4 sírhant volt, amit az előbb mutattam nektek. Úgyhogy Nyíregyháza erdejének egyik érdekesség az utóbbi években eltűnt. Ne keressétek, nem fogjátok megtalálni az őzike sírját, úgyhogy indulok én is haza.